mi az, amit látunk most? Ugye Wing Chun Kung Fu, ez egy kínai ősi harcművészeti mozgásforma. Én azt olvastam, hogy maga a szó azt jelenti, hogy gyönyörű tavasz. Ez egy kínai lányról nevezték el, és tulajdonképpen utal a jellegére is, hiszen nem annyira a fizikai erőre hajaz, mint sokkal inkább a gyorsaságra, egyfajta állóképességre, tehát ezért bárki megtanulhatja? Igen, köszöntök minden tévénézőt, családbarát műsorában. Igen, ez egy olyan harcművészeti rendszer, ami ugye nem csak a világon, hanem Magyarország legnagyobb kung fu egyesülete. Ugye a Mádé Norbert több mint 31 éve hozta ezt be Magyarországra, a dr. Leung Ting nagymester által védjegyeztetve. És igen, amit most látnak a tisztelt nézők, az az első formagyakorlat, az alapformagyakorlat, ahol is megtanulják a kedves diákok, akár a gyerekek, akár a felnőttek, hisz a legfiatalabb korosztály 6-7 éves, vannak gyerekcsoportjaink, a legidősebb pedig 80 éves, Budaörsön, pont az András oktatótársamnál jár a legidősebb diákunk, Budaörsön, ugye. A fiatalok ugye, ezt önök is most látják, hogy egyszerű technikákat gyakorolnak, tehát a forma, az alapokat, hogyan álljunk, hogyan tartjuk a kezünket, hogyan védjük a gyenge pontokat, hisz egy hölgy hozta létre, hogy jól említetted, ugye, sok száz évvel ezelőtt, és egy hölgynek csak akkor van esélye a támadójával szemben, ha az ellenfél anatómiai pontjait támadja, ugye a középvonalon levő pontokat, hisz utcán nincs érem súlycsoport szabály, az ellenfél erejét használja, és egy robbanékony magas állásból hajtsa mindezt végre. Én ezt úgy szoktam mondani, meg úgy tanuljuk, hogy ez egy olyan rendszer, amely abban az időben, 300 évvel ezelőtt az akkori matematika, fizikai és anatómiai alapokon nyugvó kung fu rendszer. Ugye Németh Ágnessel éppen az önvédelem fontosságáról beszéltünk, akár például, hogyha hazafelé tart egy gyermek, és mondjuk, ne adj Isten, veszélyes helyzetbe kerül, ezeket a fogásokat nyugodtan alkalmazhatja András hazafelé, ha bántják? Megpróbálják bántani? Megpróbáljuk ezeket gyakorolni az edzésen, és olyan szintre kell elhoznia, hogy ha egy ilyen szituációba kerül, akkor ezt önkéntesen azonnal tudja reagálni. És mennyi idő? Mert én már többször szerettem volna a gyermekemet is, és én is szerettem volna elmenni, de ugye az nem életszerű, hogy ezzel hosszasan, tehát mi az a legrövidebb idő, vagy mi egy tanfolyam, ami már megadja azokat az alapokat, hogy az ember bizonyos helyzetekben meg tudja magát védeni. Igen, hát én úgy gondolom, most semmiről nem késett le, mert ugye vannak önvédelmi... Hát hallottam, hogy 80 évesek is vannak. De igen, de vannak most önvédelmi tanfolyamok, folyamatosan mennek, és gyerekcsoportunk is van Budapesten is. És ezt hogy honlapokon lehet valahol igen, a honlapon, igen, a honlapon természetesen a wingchun.hu-n ezt meg tudják találni. Ami ugye nagyon fontos, hogy hát a gyerekeknek ugye nem csak a fizikális, hanem a mentális képességet is próbáljuk fejleszteni. A koordinációs képesség, ami nagyon szenzációs, és ez még igazából sokszor nálunk, a felnőtteknek is okozhat egy kis nehézséget, hisz, hogy egy időben hajtom végre a védekezést a megfelelő támadással, ezért egyszerre mozgatom a kezem és az agypályákat, tehát az idegpályában próbálom beírni, sokkal finomabb, koordináltabb lesz a tehát mozgat. Ez tulajdonképpen ugye mozgáskoordináció, ugye mentális készségeket is fejleszti, de ez egyfajta életfilozófia. Önfegyelem. Is. Önfegyelemre is nevel, tehát ez sokkal több, mint egyfajta mozgásművészet. Hát azért hívjuk harcművészetnek, mert ugye ebben sokkal több minden van. Benne van a filozófiai háttere is, illetve ugye egy ilyen mozgásforma is. Mi az, amit most látunk a gyerekeknél? Kicsit írjuk le, hogy igen, most egyszerű, ugye, fiúk, lányok, különböző korosztály, egészen piciket is látok. Igen, a háttérben egyszerű bázisgyakorlatok, alapvédekezés egy időben, ugye lehúzom a támadó kezét és kontratámadást, ellentámadást hajtok végre, ugye a Pataki Gábor irányításával. A gyerekek 8-10-12 évesek, tehát azért mondom, egész kiskorukban is el lehet kezdeni az ifjúságnak. Elől pedig a két 12 éves diákunk egyszerű ütések, rugások ellen hajt végre egyszerű védekezéseket, alaptámadások ellen védekeznek. Nyilván most ilyen kis csoportos gyakorlatok, ilyen fordulásokat látnak, hisz beszélünk arról, hogy relatíve magasan van a súlypontunk, hisz utcán is van olyan, hogy nem biztos, hogy egy támadó, lehet, hogy kettő támad meg minket, és a gyors reakcióidő, ugye nem csak mentálisan, hanem fizikálisan ugye leképeződve. Nagyon fontos, hogy gyorsan tudjunk reagálni, szögekből, irányokból ütünk. És sokan szeretnek az élsport, versenysport fontosságáról beszélni, ami nyilván valóban nagyon fontos. Mennyire népszerű ez a típusú mozgásforma a gyerekek körében, ami nyilván nem élsportra nevel, viszont nagyon sok minden másra is nevel, mint csupán ugye a mozgásra. Hát szerencsére járnak hozzánk, és meg minden klubba járnak gyerekek, jelentkeznek. Gyakorlatilag teljesen úgy gondolom, hogy
Igen, sikeres. Sikeres, és nálunk igazából nem az a verseny, tehát nem az a verseny, hogy súlycsoportok, hisz utcán sincsenek súlycsoportok. Nem lesz két ugyanolyan fizikumú, nem lesz minden szituáció másabb. Lehet, hogy sötétedés van, lehet, hogy zárt térben támadnak meg, viszont van nálunk is nagyon komoly vizsgarendszer, és igazából a gyermekeknek ez a kihívás, ugye megfelelő fokozatra, mint egy általános iskolában vagy egy középiskolában, vannak ugye vizsgafokozatra kért követelmény, és ezt ugye a vizsgabizottság Mádrai Norbert nagymester úr előtt és a vizsgabizottság előtt természetesen ezt időközönként meg kell és előre lépnek. Tehát ez a verseny nálunk igazán. Erika, 17 éves fiad elkezdi, hogy látod? Hát a kungfut már többször szerettük volna, egyáltalán, mint egy harcművészeti és hát filozófiai irányzatot. Nagyon szerettem volna, de én azt szerettem volna, olyat keresek, hogyha én is mernék vele, tehát hogy ketten mennénk, mert nekem, én ezt nagyon fontosnak tartom saját magam számára is, és neki is. Hogy van-e erre Sokkal család. Legyen ez egy családi program is. Igen, igazából ez egy családnak, ugye a generációkon keresztül apáról fiúra adták tovább a tudást, és ez csak a 20. században lett ilyen nyilvános, előtt azért zárt körben tanították. Jó. Legyen akkor ez egy családi program, és köszönjük szépen, itt voltak a gyerekeknek pedig a bemutatót, most pedig mutatjuk, hogy mi mindennel várjuk Önöket a hét további részében.